Ja, azt a kóra! Az. Hogy mi? Hogy mi? Megkezdjük az interjút. Milyen volt a beszállás? Hogy érzi magát, uram? Engem veszel? Nem. Ja, én Magamat. nagyon jól vagyok. Eddig minden faszom. Nem esett, hogy ez volt a beszállás. Ez volt a Igen, beszállás. rossz volt? Csodálatos volt. Nagyon jó volt. Hazudik. Király volt. Kurva jó! Milyen reményeket támasztanak a mai nappal kapcsolatban? Az összes. Nagy még a pofa.